Na szóval, még itt a 8. gyakorlati anyagban, ugye ez most felkerült, itt a vége fele hagytuk abba valahol, ezt nagyon gyorsan ugye csak ránézünk még egyszer. Ugye amiről szó volt az óra végén, ugye ezek az egyenlőség operátor, copy konstruktoros dolgok, ugye az egyenlőség operátor az, amit talán egy picit nagyobb tempóba vettünk át. Ugye amire itt figyelni kell az egyenlőség operátor esetében, ugye ez akkor fut le, amikor egy már létező objektumnak szeretnék értékül adni valami mást, ugye például ugye itt ugyanolyan típusú dolgot, ugye, és akkor itt kell ugye törölni a már lefoglalt memóriát, ugye itt egy int pointerünk van, tehát ugye egy sima intet használunk pointer által, és ugye ezt törölni kell, mielőtt létrehoznánk rá egy új változót, ugye ezzel lehet elkerülni a memóriaszivárgást. Apropó, memóriaszivárgásra majd fogok feltenni példakódokat. Ezt most megtaláltam, és szerintem érdekes, vagy izgalmas ezeket így végignézegetni. Jó, ugye itt ugye annyi baj lehet, vagy annyi probléma lehet, hogyha esetleg a dis az aktuális objektumnak értékeljük önmagát. Nyilván ez általában nem szándékos, hanem véletlen történik meg, tehát ugye vagy tömbből, vagy valahonnan keresünk egy elemet, és azt értékeljük egy már létezőnek, akkor ugye olyan esetben problémás lehet ez a delete rész itt, és akkor utána újra foglaljuk, meg újra inicializáljuk. Ezért ugye ezt minden esetben meg kell szépen vizsgálni, hogy az aktuális objektumot próbáljuk-e saját magának értékül adni. Ha nem, akkor ugye mehet tovább a dolog, ha meg igen, akkor ugye simán returnolunk az objektummal, hiszen úgymond kvázi kész az értékadás. Jó, erről volt szó az óra vége fele, illetve még itt van egy kurzusos teljes példa itt a kurzussal, hallgatókkal, másolás, copy konstruktor, értékadás operátor, stb. Illetve van itt egy gyakorló feladat, ez mindenkinek saját magára van bízva, hogy ezt szépen végig vigye. Szerintem hasznos tud lenni, szóval szerintem érdemes ezeket végigcsinálgatni. Van hozzá videó is, illetve van teljes megoldás is. Úgyhogy mindenképp próbálgassátok ki, itt van hozzá a videó, és most nem kattintok rá, elhiszitek pont ugyanolyan, mint amilyen eddig is volt. Jó? És van hozzá egy teljes megoldás. Ha valamivel esetleg gondotok van, akkor itt meg lehet nézni. Jó, és akkor ugye itt tartunk most. Most már mindenféle ilyen tömbös dolgot tudunk. Lenne még feladat ilyen órai, amit itt most közösen csinálgatnánk, de azt gondolnám, hogy itt, mivel itt olyan fontosabb dolgok vannak, ezért most ide még a tömböket nem hoznám be, hanem majd akkor azt is felrakom feladat formájában a CoSpace-re, és akkor azt is lehet csinálgatni. Most pedig nagyjából a gyakanyagos dologon, vagy a dologgal mennénk tovább kvázi. Itt van egy egyszerű hallgató osztály, ezt aki esetleg követi az órát, nyugodtan másolja ki egy az egybe. Nem sok minden plusz dolog történik, ezt akartam megnyitni, és akkor most már a szemkiégetést egy kicsit kijebb veszem, vagy kiveszem. Ezt áthúzzuk most egyenlőre ide. És akkor mindösszesen annyi, hogy ez az osztály ez onnan van kimásolva. Ami plusz dolog, az az óraterhelés függvény, amit én beleírtam. Ez egy sima egyszerű óraterhelés nevű függvény, konstans, ugye nem módosítja az objektumot, visszatér a felvett órák számával a hallgatók esetében. Ez azért lesz annyira fontos vagy érdekes, mert majd hamarosan ezt ki fogjuk bővíteni, ugye ezt az osztályt, egy gyerekosztályjal, és majd ott felülírhatjuk ezt a jó kis függvényt. Jó van, az órákat hallgat függvény, ez a ez be lehet másolva, illetve van egy kiír függvény, ami minden egyes tulajdonságot kiír. A nevet, a Neptun kódot, illetve az óraterhelést is. Jó. Jó, illetve itt alatta csináltam két darab kiír függvényt. Az egyik egy hallgató referenciát vár, meghívja a kiír függvényét. A másik meg egy hallgató pointet vár, és annak is meghívja a kiír függvényét. Erre itt nincs szükség, mert most az óraterhelést ezt beleírtuk ide. Jó, van egyébként olyan valaki, aki úgy követi az órát, hogy most ő is magát saját maga kódol, mert ha van, akkor ezeket a dolgokat bemásolom szívesen. Jó,
akkor úgy tűnik, hogy nem kell bemásolnom, majd a kész kódot ugye úgyis felrakom, és akkor azt lehet próbálgatni. Jó, oké, na és akkor kezdjük el a mai óra főanyagát, ami pedig az öröklődés lesz, vagy lenne. Ugye ez az objektumorientáltságnak egy nagyon fontos alappillére. Ugye az objektumorientáltság keretében már az öröklődést, mint koncepciót ugye ismeritek elvileg Prog 1-ről. Ugye arról van szó, hogy van egy típus, és ugye ennek vagy csinálhatok ugye különböző speciálisabb eseteit. Ugye például a hallgatónak majd mindjárt megcsináljuk a PHD hallgatót, de ugye a Prog 1-es példa az olyasmi volt, hogy volt szoba, és annak különböző leszármazottjai, ugye fürdőszoba, konyha, stb., amik ugyanúgy szobák, minden tulajdonsággal rendelkeznek, amivel a szoba is. Azonban ugye ezeket kibővíthetik, illetve felülírhatják az egyes működéseket speciálisabb működésre. Jó, ennyi a koncepció, ugye van ős-gyerek, általános, speciális, nem tudom, base child, ahogy már lehetett, vagy parent child, ahogy már hallhatjátok, vagy hallhattátok mindenhol. Ha utána néztetek, akkor valamelyik kifejezéssel a sok közül biztosan találkoztatok az interneten is. Ugye általában szülő-gyerek, vagy szülő-leszármazott osztályok vannak, amikről kb. Én szoktam beszélni. Na és akkor csináljuk meg ezt a PHD hallgató nevű osztályt. Ugye a sima osztályt csinálnék PHD alulvonás hallgató. Az valahogy így nézne ki, ugye rakok egy nyitókapcsost, egy zárókapcsost és egy pontos vesszőt, és ugye majd ezen belül csinálhatnám a PHD hallgatónak a saját dolgait. Jó. Oké. Azonban ugye öröklődésről van szó. Javában az öröklődés az ugye az extends kulcsszóval működik, azonban ha ezt itt beírnánk, az nem jól működne, mert ez nem, itt nincs értelmezve. C++-ban még ennél is egyszerűbb módon oldható meg az öröklődés, mindösszesen egy kettős pont kirakásával. Ugye azt mondom, hogy a PHD hallgató kettős pont hallgató, ugye a PHD hallgató az egy hallgató. És itt a kettős pont után, itt a típus előtt még megadhatok egy öröklődési láthatóságot, amiről mindjárt lesz egy kicsit bővebben is szó. Ugye ez úgy néz ki, hogy ide beírhatom azt, hogy public, protected vagy private, bármelyiket a három közül. Apropó protected, ugye ha kimásoljátok itt ezt a hallgató osztályt, láthatjátok ugye, hogy private volt a Neptune kód, azonban itt megjelenik a protected, mint láthatóság az öröklődés során, ugye majd használható lesz, illetve a public is, mint láthatóság. Ugye publicot, private-ot eddig is láttunk, ami eddig nem volt, az a protected láthatóság. És nem kell nagyon megijedni a C++-tól, vagy hát biztos megijedtek tőle, mert nem a legegyszerűbb nyelvek közé tartozik, de ilyen szempontból egyszerűbb, mint a Java, ugyanis ugye Java-ban van négyféle láthatóság, ugye private, protected, public, illetve azt semmit nem írok ki. Addig C++-ban a láthatóság mindösszesen 3 darab, private, protected vagy public, és ugye C++-ban is ugye osztályok esetén, ha nem írok ki semmit, akkor private, ha erről ugye nem nagyon van szó, lehet, hogy az előadáson több, ha struktúrák esetén nem írok ki semmit, ott meg a publikus az alapértelmezés, de igazából lényegtelen, mi ugye osztályokra korlátozódjunk leginkább szerintem. Ugye itt, ha nem írok ki semmit, ugye csak azt írom ki, hogy int a, akkor ez az AS privát láthatóságú lesz. Jó. Ugye öröklődés során ugye a PHD hallgató osztály, az mindent megkap a hallgató osztálytól, tehát az összes függvényt, ugye az összes tulajdonságot, még akkor is megkapom, ugye ha azt én közvetlenül nem tudom elérni. Tehát ugye ugyanúgy van a PHD hallgatónak is Neptune kódja, de legfeljebb ugye ezeken a gettereken keresztül tudom elérni, közvetlenül pedig nem. Jó. Akkor milyen plusz tulajdonsága legyen a PHD hallgatónak? Mondjuk legyen az, hogy hány órát oktat egy héten, ugye ez az oktatott óraszám, meg mondjuk még egy plusz tulajdonsága az, hogy melyik PHD iskola hallgatója. Oké. Na és akkor ugye most már itt az öröklődés során ugye örököltünk mindenféle dolgot, kiegészítettük még 2 tulajdonsággal. Itt az ideje, hogy dobjunk egy konstruktort is. Ugye a PHD hallgató konstruktora, ugye a konstruktor olyan függvény, ami az objektum inicializálásakor jön létre, neve megegyezik az osztály nevével, és ugye van belőle default, ugye paraméter nélkül, illetve paraméteres változat is. Most paraméteres változatot fogunk csinálni, méghozzá úgy, hogy itt innen lekopírozzuk azt, hogy mi az, ami a hallgatónak van. Ugye
Nyilván ugye amilyen tulajdonsága van a hallgatónak, azt a tulajdonságot a PHD hallgatóknak is meg kell valahogy adni. Legegyszerűbb ugye konstruktorban. Van neve, felvett óraszáma, van oktatott óraszáma, illetve van mi a baj? Van PHD iskola, ahol tanul. String, ugye PHD iskola. És akkor ha nem adom meg a PHD iskolát, akkor lehet alapból az informatika például. Vagy lehet az, hogy nincs. Így esetleg, és akkor kicsit jobban látszik. Illetve ha nem mondjuk meg, hogy egy PHD hallgató hány órát oktat egy héten, akkor mondjuk azt, hogy ő nullát oktat. Jó. Igen, és akkor csak ez ne string legyen, hanem constant string ref. Így talán a legjobb, mondjuk. Oké, hát ez most eléggé furán néz, mint egy eltördelem. Hát ha ez segít egy picit. Jó, legyen mondjuk így. És akkor ugye itt a konstruktornál ugye azt tanultuk meg, hogy mindig az inicializáló listát kell használni. Ugye, ha esetleg bárki mást mondana, hogy ezt ne használjátok, vagy nem tudom, az nem mondana igazat, vagy az nem úgy van. Amikor csak tudjátok, és hát a legtöbb esetben valószínűleg tudni fogjátok, hogy főleg ha ebbe dolgoztok majd később is, mindig az init listet kell használni, performancia okokból is, illetve konstans adattagokat, referencia adattagokat csak ebbe lehet inicializálni, illetve performanciából, ahogy említettem, az is egy kicsit előnyösebb, illetve ami most ezen az órán nekünk nagyon fontos lesz, hogy csak ilyen init listből lehet konstruktor, tehát őskonstruktort hívni tehát őskonstruktort is hívni csak innen lehet. Tehát ezért nem árt, hogyha ilyet használunk. Ugye ahogy tanultuk, nyomunk egy kettős pontot, ugye bedobtuk a kettős pontot, ugye itt a paramétereket bezáró zárójel után, tettük a kettős pontot, és akkor ugye ide mit szokott következni, vagy minek kéne, hogy következzen. Ugye annak, hogy szépen felírogatom azt, hogy akkor hány órát oktatott az illető, meg milyen PHD iskolába jár, ez ugye viszonylag egyszerű. Ez ugye pontosan az, amit már eddig is tanultunk. Ugye az egyes adattagokat szépen inicializáljuk. Szuper. Valahogy az őst is inicializálni kéne, ugye ez Jávában ugye úgy nézett ki, hogy szuper, és akkor bla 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 bla. Ez ugye itt nem fog működni. És ahogy mondtam, ez csak initlistből végezhető el. De ha én az initlistbe beírnám ezt, hogy szuper, kettős pont bla bla, vagy a szuper zárójelbe bla bla bla, az szintén nem működne. Ugyanis ugye míg Jávában mindig egy osztálynak egy őse van közvetlenül, C++-ban ugye a többszörös öröklődés is tud működni, előjöhetnek ugye többszörös öröklődéssel kapcsolatos problémák, többször öröklök egy függvényt, gyémánt öröklődés van, akármilyen hasonló dolog előjöhet, ezekkel egyelőre nem fogunk foglalkozni. Itt is most csak egy sima egyszerű öröklődés van, de azért, mert ugye a nyelv ezt tudja, ezért fel is van erre készítve, és itt a szuper mint olyan nem működik, mert ugye az csak egy őst tudna jelenteni, de mi van, ha több van? Hát ilyen esetben az a megoldás született, ugye, hogy nincs szuper, hanem amikor én egy ősosztályt használok, egy ősosztálybeli, vagy az ősosztályomnak egy tulajdonságát, vagy adattagját, vagy viselkedését, vagy bármilyet, mindig konkrétan meg kell neveznem az ősosztályt, tehát itt konkrétan szólnom kell, hogy szeretnéd meghívni a hallgató konstruktorát, és ugye hogy hívok meg egy hallgató konstruktort? Ugye úgy, hogy ahogy a konstruktort megtenném akár Jávába, akár sima C++ osztálynak meghívnám egy konstruktorát, ide szépen át kell adogatnom azokat az adatokat, amiket a konstruktor paraméterezésében átadnék, jó? Tehát ugye ez pontosan ennek felel meg, itt ezt hívom meg. Pontosan ezt hívom meg. Ez ugye fontos, hogy mindig, amikor öröklődés történik, mindig az első dolog legyen, amit én megcsinálok, az az, hogy az őst inicializálom. Jó? Ezt ha nem itt csináljátok meg, akkor nem is hiszem, hogy ez működne, de nyugodtan meg lehet próbálni. Jó. Lefordítottuk. Jó, hát lefutott, de azért ez nem valami jó így. Mindenképpen azt fogja meghívni elsőnek, automatikusan. Csak ez gondokat okozhat a későbbiekben, ha itt esetleg valami olyan dolog van, ami vagy az őstől függ, vagy bármi hasonló. Ugye erről volt szó,
hogy itt mindig a deklaráció sorrendjében fut az inicializálás. Először az ősöket fogja inicializálni a deklaráció sorrendjében, ugye ha csak egy van, akkor azt. Ha itt több lenne veszővel elválasztva, akkor azokat inicializálná, egymás után kéne itt kiírogatni, és utána az adattagokat, ugye a deklaráció sorrendjében először az oktatott óraszámot, aztán a PhD iskolát. Mindegy, hogy milyen sorrendben írjuk be, akkor is így fog megtörténni. Jó. Oké. Ja, azt rosszul mondtam, igen, ezt nem csak innen lehet megcsinálni az inicializáló listából. Amire én gondoltam, az a konstruktor delegálás, amikor egy másik konstruktort hívok meg egy adott osztályon belül. Jó, az őst azt lehet másképp is inicializálni, de akkor is ezt így szokták csinálni a legtöbb esetben. Jó, bocsi, hogy kicsit átgondoltam közben itt a dolgokat, hogy miket mondtam. Még ha néha úgy is tűnik, hogy nem gondolom át. De azért közben is átgondolom folyamatosan, amit mondok. Szóval ez így néz ki ez az ős meghívása és az adatok inicializálása. Ugye itt is a törzs az maradhat egyenlőre üres, azzal most nem fogunk foglalkozni. Jó, hát szépen megcsinálta, nagyon ügyes. Lehet, hogy itt nyomok akkor itt egy entert, és akkor talán ez egy picit így szebb. Jó. Így. És akkor ez így jó is lesz. Jó, na, és akkor beszéltünk erről az öröklődés láthatóságról, de előtte itt létrehoztam egy H1 nevű hallgatót. Jó, adtam neki nem John Doe, heti 23 órája van, és aztán kiírattam a nevét, meg az óra terhelését. Itt ugye azt is lehetne, hogy kiíratom helyette a kiír függvényét, vagy meghívom a kiír függvényét. Illetve akkor itt egy PHD hallgató, ez a H2 nevű PHD hallgató, ő PHD hallgató típusú változókban van letéve. Ugye itt most lefuttatjuk. Igaziból tök jól látszik, ugye nem John Doe, 23 órája van a PHD hallgatónak, meg egyenlőre 10. És akkor mindjárt megnézzük a felülírást is, vagy a felüldefinálást is. Azonban előtte, amit szerettem volna megmutatni, ez az öröklődési láthatóság. Az öröklődés láthatósága, ha bár ilyen nagyon félelmetesnek hangzik, roppantul nem az, viszonylag egyszerű a dolog. Arról van szó, hogy amit én öröklök, azt legalább milyen láthatóságúvá kell tennem. Tehát ha publikus öröklődés van, mint itt, és általában, mint az eseteknek a 90%-ában, akkor arról van szó, hogy bármit, amit megöröklök, azt legalább publikusan teszem meg. Ami nem publikus volt, hanem ugye private vagy protected, az marad private vagy protected. És akkor itt van egy kis táblázat hozzá, majd ezt szerintem a gyakanyagos oldalra is kitesszük, vagy betesszük. Ugye ha publikus az öröklődésem, akkor ami publik volt, az publik marad. Publikus öröklődés esetén protected, private meg ugye az gyerekosztályból nem elérhető. Az érdekes, ha én az öröklődésre beírom azt, hogy protected vagy private. Ugyanis abban az esetben, ha például van egy private öröklődésem, az annyit fog jelenteni, hogy minden egyes örökölt adattag metódus az legalább private láthatósággal kell, hogy rendelkezzen abban az osztályban, tehát azzá varázsolódik. Tehát ami publik volt az ősben, az a gyerekben bejön, de kvázi mintha private lenne, vagy private-ként konkrétan. Jó, ha private láthatósággal öröklök és protected volt az adattagom, akkor az szintén private lesz. Ha meg private adattag, private öröklődéssel az ugyanúgy nem elérhető, tehát ilyen nincs olyan, hogy kiütik egymást, vagy valami hasonló, hanem arról van mindösszesen szó, hogy ha a láthatóságnak, kvázi a láthatóság megadásával, az öröklődésnek a láthatóságának a megadásával tudok szigorítani az örökölt tagok láthatóságán, ami kicsit furának hangozhat, de ha belegondoltok, hogy egyébként van mindenféle többszörös öröklődés, akkor ez tök hasznos tud lenni azért, hogy egy osztály ne úgy nézzen ki a végére, mint egy svájci bicska, hogy van hozzá 85 metódus, aztán azt se tudjuk mi van, hanem egy csomó dolgot meg tudunk akkor private-ként örökölni, amit aztán nem akarunk nyilván kipublikálni, tehát nem akarjuk, hogy mások azt használják. Ilyen esetben jól tud jönni a dolog. Na és akkor most táblázat el, és akkor megnézzük kódba, hogy ez mit jelent. Jó. Ugye itt van a PHD hallgató, lekértem a nevét meg az óra terhelését, ugye ezeket örökölte, ugye a PHD hallgató, örökölte a nevét meg az óra terhelést ugye az őséből, itt a get név, itt a get óra terhelés, vagy az óra terhelés függvény, tökéletesen tök jól működik.
és ha én itt azt mondom, hogy ez private öröklődési láthatósággal rendelkezzen, akkor kvázi azt mondom, hogy amit megörököltem a hallgatóból, az minden legalább private legyen. Ugye ennél szigorúbb láthatóság nincs, tehát ugye kvázi akkor minden, amit megörököltem, az ugye ide bekerül ebbe az osztályba kvázi, nyilván technikailag nem pont, de ugye így gondoltunk rá, hogy itt ugyanúgy van a kiír, függvény, meg minden, csak annyi történik, hogy ami publikus volt, az innentől kezdve private lesz. Ez ugye miben nyilvánul meg? Abban nyilvánulna meg, ha a PHD hallgatónak is lenne egy leszármazott osztálya, nem tudom, csinálok egy nem tudom, szellemírtókos játékot, és lesz egy szellemírtó PHD hallgató, aki a PHD hallgató leszármazottja, akkor a szellemírtó PHD hallgató már ezeket a dolgokat nem tudná elérni, hiszen itt ugye privát állítódott. Vagy ugye a másik megnyilvánulás az az, hogyha én PHD hallgató típust használok, és ugye azt mondtam, hogy az örökölt dolgaim mind private-ok legyenek, akkor innentől kezdve a get név meg az óraterhelés is private, és akkor ha megpróbálom lefuttatni, akkor kapok itt egy nagyon szép fordítási hibát, hiszen szólni fog, hogy itt a get név, haló, a get név az nem elérhető, azért, mert ugye itt a láthatósággal vannak bizonyos problémák. Jó, itt írja is, hogy nem elérhető, sehol se elérhető ugye az óraterhelés, meg a get név, mert ugye ezek privát láthatóságúvá avanzsálódtak itt az öröklődés során. Jó, erre való az öröklődési láthatóság, és ilyen haszna tud lenni. Ugye, hogyha sok osztályból örököltetném az én osztályomat, akkor ugye rengeteg külön ilyen kilógó függvény lenne, ami lehet, hogy nincs is értelme, meg másképp akarom használni, stb. Olyan esetekben azokból az osztályokból private-ként lehet örököltetni. De mivel az órán ilyesmivel a gyakorlaton legalábbis nem nagyon fogunk foglalkozni, ezért csak ilyen elvi szinten mondom el ezeket a dolgokat. Ugye amit tudni kell, a láthatóság ugye miket befolyásol. Ugye sose az adott osztályt, sose ezt az adott gyerekosztályt befolyásolja, mert itt ugyanúgy látható lesz minden, csak ugye itt kvázi átalakul, vagy publikká, vagy private vagy protected legalább minden. Nyilván ha én publikus öröklődést csinálok, akkor ami private volt, az private marad ugyanúgy, ahogy a táblázatból is lehetett látni. Oké. Jó. És akkor meg vagyunk ezzel az öröklődéssel kvázi nagyjából. Ugye akkor most már ami érdekes lehet számunkra még, az a mindenféle felülírás. Jó? A kiír függvényt ugye szeretnénk felülírni. Ugye maga a koncepció szintén jávából elvileg ismerős mindenkinek. Ugye arról van szó, hogy örököltem bizonyos dolgokat, de ugye a speciális esetben, ugye a PHD hallgató esetében speciálisabban fog működni, mint a sima hallgató esetében, hiszen a PHD hallgatónak ugye az egy speciális típus, ott lehet, hogy valami kicsit másképp működik, mint a sima hallgatóban. Jó? Ugye alapból a felülírás az ugye úgy történik meg, hogy pont ugyanolyan prototípusú függvényt csinálok. Ugye mi a prototípus? Ugye a függvénynek ugye a visszatérési típusa, a neve, paraméterek típusa, meg hát ugye száma, meg sorrendje, illetve a metódusnak a qualifierei, ami például itt a const. Jó. Jó, itt a kiír függvényben szintén ugye valahogy szeretném a PHD hallgatónak a kiír függvényét megírni. Ugye ez kvázi majd, hogy nem pont ugyanolyan lesz, mint az ősben. Annyi különbséggel, hogy ugye itt még kiírjuk azt is, hogy mi az óraterhelése, meg hogy melyik PHD iskolában tanít, vagy tanul. És ugye itt ahol a Neptune kódot írnánk ki, ugye én ezt ide csak bemásolom egy az egybe, az nem fog működni, hiszen a Neptune kód privát láthatóságú. Ugye ilyen esetben az ősnek a get alulvonás Neptune, ugye a Neptune getter függvényt tudom meghívni, és akkor ugye le fog kérődni a Neptune kód. Jó. Oké, na, és akkor csináljuk meg az óraterhelést is. Ugye egész egyszerűen annyi, hogy bemásolom ezt a függvényt, és mindösszesen annyi fog itt történni, ugye az óraterhelés függvény esetében. A felvett óraszám helyett most én mondjuk azt, hogy most elkezdem implementálni, és még nem tudom, hogy a PHD hallgatónak mi az óraterhelése. Ugye nem egy nagy okosság, hogyha már előre megmondom, hogy majd az oktatott óraszám meg a felvett óraszám összege lesz. De most próbáljuk ki csak, hogy térjen vissza nullával. Most még ez ilyen kezdetleges implementáció. Majd mindjárt csiszoljuk, toldozgatjuk, foltozgatjuk. Ugye a fontosabb dolog az lenne, hogy akkor kipróbáljuk ezt a dolgot itt működés közben.
Jó, létrehoztam egy hallgatót, ugye nem John Doe, neki 23 óra neki 23 az óra terhelése, és létrehoztam a PHD hallgató John Doe-t, akinek meg 10, és ugye az óraterhelés függvény az nullával tér vissza. Hawaii Digi nagyon király minden, nagyon jó. Ugye eddig pontosan minden úgy működik, ahogy gondoltuk, hogy működnie kéne. Ugye ha-ha-ha, nem is olyan nehéz ez a C++, ha-ha-ha. És akkor elérkezünk oda, hogy mondjuk van ez a kiír függvény, egészen egyszerűen meghívja a kiír függvényeket, semmi más nem csinál. Ugye ő vár egy hallgató referenciát, meg vár egy hallgató pointert. Jó? Az a dolog, ami nagyon messzire vinne el minket, hogy hallgatót hozok létre H3 néven, és a hallgatónak pedig értékül adok egy PHD hallgató objektumot. Na ez most egyelőre elég messzire viszel minket, és ezzel nem is fogunk foglalkozni. Ugye a hallgató típusú változóba beletuszkolunk egy PHD hallgatót, ugye ez már most nem tűnik annyira nagyon túl jó ötletnek, és majd ezt mindjárt látni is fogjuk, hogy egyéb iránt nem az. De akkor ide is azért ezeket a dolgokat kiíratom. Jó, a hallgató H3 esetén létrehoztunk egy PHD hallgatót, ennek is azért mindenféle tulajdonsága legyen lehetőség szerint. Heti 10 a felvett óraszáma. És ugye amit itt látunk már most hirtelen, hogy hallgató maga az objektum, ugye hallgató típusú, de PHD hallgatót tettünk bele. Ez ugye amúgy Java-ba teljesen valid és jól működő kód lenne. Itt meg az óra terhelés ugye 10-et ad vissza. Ami azért fura, mert ugye mi konstans nullát írtunk be, tehát hogy ne is legyen ebből baj, hogy rosszul számol valamit, vagy ilyesmi, nullával térjen vissza, az a legegyszerűbb. És itt már látjuk, hogy 10-zel tér vissza. Itt ugye valami turpisság van a dologban, ugye mint a magyar népmesékben, amikor a kőlevesben minden került, aztán már a kő meg ki került a végén. Ugye ilyen, itt is valami hasonló jellegű ilyen turpisság van, hogy valahogy nem stimmel, vagy valahogy nem tűnik jónak, vagy valami nem oké. Na de akkor mi nem lehet oké. Hát jó, akkor ezt most kikommentelem, hát most jó, ez nem működik, vagy rosszul működik, nem úgy, ahogy terveztük, de hát mindegy, és kikommentelem, aztán akkor sem, hogy nem működik, és akkor jók vagyunk. Jó, hívjuk meg ezt a kiír függvényt. Jó, meg meghívhatjuk ezt a másik kiír függvényt is. Ugye a kiír függvény átveszi referenciaként, ugye egy kvázi címet vesz át. A pointer meg konkrétan címet vesz át. És ugye meghívjuk a referenciával átvett hallgatónak a kiír függvényét, meg meghívjuk a pointer által mutatott objektumon a kiír függvényt. Jó, ez ugye most alapvetően, most ezt lefuttatom, ugye, hogy ne csak beszéljek, hanem lássunk is valamit. Ez ugye alapvetően itt fent az első két kiíratás, az tökéletes, az pont az, amire számítottunk. Viszont amikor mi a kiír függvényt hívogattuk meg, itt van az első, az jó volt, az tök jó. Itt van a második, ugye itt PHD hallgatót adok át, viszont a kiír függvény az ugye nem a PHD hallgató kiírját hívja meg, hanem ugye a sima kiír függvényt. Jó, még ezzel is most hirtelen együtt tudunk élni, valamennyire. A második esetben is szintén ugyanezt történik, hogy valahogy úgy tűnik, mintha ez az óraterhelés függvény ez nem jönne át annyira a C++-nak, mint amennyire mi szerettük volna, hogy átmenjen neki. Hanem olyan, mintha itt mindig az ősnek az óraterhelés függvényét hívogatná meg. És ugye, ha valamennyire itt nyomozgatni kezdünk, ugye gyanús is lehet, hogy hát itt hallgató referenciát vesz át, itt meg hallgató pointert, de ugye a pointer egy pointer, tehát a pointer által mutatott objektum az ugye egy PHD hallgató lesz, elvileg. Meg hát gyakorlatilag is oda fog mutatni, de valahogy mégse az a függvény hívódik meg. Na, ez hogy történhet? Ez úgy történhet meg, jaj, hogy, csak most keresem itt az ábrát, jó, talán ez egy jó ábra lesz. Ups, elvarázsolódott.
Oké. Szóval ez úgy történhet meg, mielőtt ebbe belekezdenénk. Ez fent van az ok.chat.hu-n ezek az ábrák. Ugye, ahogy ez kinéz a valóságban, ugye amikor öröklődés van, akkor ugye úgy néz ki a dolog, hogy van egy hallgató rész, ugye az, amit öröklünk az őstől, meg van a PHD hallgató rész, az a többi dolog. Ezek ugye egyébként egy memória címen kezdődnek, és a memória első néhány bájtjában, vagy az első sok bájtjában van az ősnek a tulajdonsága és implementációja. A következő valahány byte-on megvan a gyereknek az implementációja, plusz tulajdonság, adattak, stb. Ugye, ha ezt vizualizálni szeretnénk, akkor itt egy nagy szép krumpli, és akkor benne van egy kisebb krumpli, ugye ez az ős típus, és a nagyobb krumpli meg a gyerek típus, és ugye egy helyen kezdődnek, tehát a memóriában ezek egy helyen kezdődnek. Oké, na. Ez eddig remélhetőleg mindenkinek megvan. És akkor innentől fogva kezdődnek a huncutabb dolgok. Az első példa az lenne, ha én ezt csak így referencia nélkül venném át, sima hallgatóként venném át. Ez ugye így, ebben a formában tök ugyanúgy működne. Tehát átvenni a hallgató kettőt. Most jelenleg ugye teljesen ugyanúgy működik a két dolog. Jó. Amennyiben, ugye, vagy ugye ez a másik példa még itt, mint alappélda. Ha érték szerint adok át valamit, vagy így állítok be értékül egy gyerek típust egy ős típusnak, vagy ugye egy érték szerint várok egy ős típust és oda rakok egy gyereket, abban az esetben az fog történni, és akkor visszateszem az ábrát, abban az esetben az történik, hogy amikor én átadok valamit érték szerint, akkor kvázi ugye mivel én egy ős típust adok át, egy hallgatót adok át, ezért hiába adok én át egy gyerek típust, gyakorlatilag a gyerek típusnak az a része, ami a gyereket definiálja, az kvázi egy az egy belevágásra kerül, és csak az marad meg, ami az ős típusban benne volt. Jó. Hát, jó. Mindegy, már ezt elkezdtük. És csak az marad meg, ami itt a gyerek típusban benne volt, vagy az ős típusban benne volt. Ez ugye hasonlóképp, ha pointer szerint adnék át egy változót, akkor is mindösszesen annyi történne, hogy ugye átadok egy pointert, ami mutat egy hallgatóra. Ugye ha hallgató pointert várok, akkor én hiába adok oda egy gyerek típusú pointert, ugye mindösszesen annyi fog kiderülni, hogy ugye a pointer az a kezdő cím, és tudjuk, hogy a hallgató típus milyen hosszú, tehát az a valahány byte lesz hivatkozható, illetve használható. Hasonlóképp referencia esetében is, ugye ha egy hallgató referenciát várok, akkor teljesen mindegy, hogyha én egy gyerek típust adok át, akkor is ugye a gyerek típusnak a saját dolgai, azok kvázi nem lesznek láthatóak első körben, hanem mindösszesen ugye annyi lesz látható, ami a hallgató típusban is benne volt, ugye azt a kis krumplit fogom látni, és ugye a többi részét meg nem, hiszen én referenciaként ugye hivatkozok egy hallgatóra, ami ez. Jó, ez ugye, ezt most eddig tudjuk, hogy ez így működik, tehát ez ugye így működik, itt is mindenhol, tehát ugye itt hiába ugye nem történik objektum levágás, mint ebben az esetben, hogy a PHD tulajdonságok ugye kvázi eltűnnek, vagy levágásra kerülnek. Hiába adok át itt egy pointert, ugye a pointer által mutatott objektum mégiscsak mindig az marad, ugye amilyen típusúra én mutatok. Tehát ha hallgatóra mutatok, akkor csak azt a dolgát, azt a részét fogom elérni a memóriának, ami a hallgatóhoz kapcsolódik. De ugye, akkor ugye most jöhet az élelmes mondás, hogy hát de halló, itt valami gond lehet, mert ugye itt nem is használunk semmilyen olyan dolgot, ami például egy PHD hallgató saját tulajdonsága vagy ilyesmi, hanem mindösszesen a felülírás van. Ezek a felülírások is itt a nagy krumpliban vannak, tehát itt a kicsibe ténylegesen felülírás soha nem történik, ugye itt a nagy krumpliba kerülnek kvázi úgymond a felírások, vagy a felülírások is. Jó, de ez ugye még ebben a formában nem ad magyarázatot arra, hogy a felülírások azok miért nem jók. Ugye az override-olásnak pont az lenne a lényege, hogy én felülírok egy már létező, gyerekosztályban létező metódust, azért, mert az ősosztályban létező metódus, bocsánat,
Szóval felülírok egy már az ősben létező metódust, azért, mert a gyerekben speciálisabb működésre van szükségem. Ugye lásd, területfüggvény ugye egy általános sokszögre, meg mondjuk egy négyzetre vagy egy háromszögre. Ugye más és más a területfüggvénye ezen síkidomoknak. Jó. Na de akkor mi lesz itt a megoldás? A megoldásért egy kicsit mélyebbre kell ásni, álom az álomban, hogy a C++-ban ugye most ezeken a dolgokon felül, ugye alapvetően, szóval visszamegyünk még prog1-re, akkor még egy álom az álomban, visszamegyünk prog1-re, ugye a prog1 során, amit ugye tudtunk meg használtunk, hogy minden metódus késélykötéssel működik, ami azt jelenti, hogy futás közben derül ki, hogy konkrétan az ős vagy a gyerek típusnak a függvényét kell meghívni. Ugye ez a polimorfizmusnak a járadéka vagy hozadéka, ugyanis ugye a polimorfizmus, ugye a több alakúság, ugye egy típust, tehát egy adott valamit képes vagyok az ős típusa alapján is kezelni, ugye ahol őst várok, oda adhatok gyereket is, és akkor fog tudni működni a polimorfizmus. Ez ugye, hát most úgy tűnik, hogy jelenleg csődöt mond, hiszen a kiír függvény, meg az óraterhelés függvény is, ugye sose jól működik, tehát ugye egy hiába a PHD hallgatóval van dolgom, ugye az óraterhelés az nem a felülírt, ugyan return 0 kerül meghívásra, hanem mindig az ősé. És na, akkor ugye arról már volt szó, hogy Jávában minden metódus hívás kései kötéssel működik, arról viszont nem, hogy C++-ban vagy C-ben hogy működnek a metódus hívások, és hát bizony nem így. A C++-os metódus hívások, meg a C-s metódus hívások alapvetően korai kötéssel működnek, ami C esetében még nem is volt akkora nagy probléma. De C++ esetében ugye az objektumorientáltságot ez így viszonylagosan megöli. Ugye a korai kötés annyit jelent, hogy van egy ugrótábla fordítás közben, és amikor lát egy metódus hívást a fordító, akkor oda az ugrótábla szerinti címre kerül majd ugrás. Tehát itt ugye például, amikor a fordító jön, látja, hogy itt van egy hallgató osztály, hallgatónak a kiír függvénye van meghívva, oké, az ez. Jó, ennek mi az előnye? Ugye ennek nagy előnye a performancia, hiszen már fordításkor a metódus ugró címek lekötésre kerülnek, tehát futásidőben nem kell gondolkozni, hogy most az ősnek a függvényét hívjam meg, a gyereknek a függvényét hívjam meg, melyiket hív, hogy, mind, merre, meddig. Ugye ez Jávában ugye ez performancia szempontjából nem olyan jó, ott minden metódus hívás kései kötésű, tehát minden metódus híváson gondolkoznia kell kicsit a futtató környezetnek. C++ esetében, ahogy láttuk, minden metódus hívás korai kötésű, ami viszont ugye performanciában jobb, de cserébe ilyen bajt okoz. Na és hát ezt valahogy fel kell oldani, és ugye fel kéne oldani, és szólni kéne egyes metódusoknak, hogy legyetek már szívesek kései kötéssel működni, tehát futás közben, attól függően, hogy ős vagy leszármazott típus van-e ott az objektum, amire én meghívom a függvényt, attól függően vagy az őst, vagy a gyereket hívjuk meg, ugye mindig az adott típusnak megfelelően. Szerencsére C++-ban ez sem egy túl bonyolult dolog, mindösszesen arról van szó, hogy a függvényünk prototípus elé ki kell tennünk a virtual kulcot, ugye virtual. Ez ugye annyit fog jelenteni, hogy innentől kezdve ez a függvény, ez egy virtuális függvény, és a virtuális függvények úgy működnek, pontosan késői kötéssel, egy virtuális ugrótáblába kerülnek a címek, és ugye futás közben a virtuális ugrótáblából dinamikusan lesz megnézve, hogy ott melyik objektum, konkrétan melyik objektumnak az ugrási címe került oda, vagy kerül be. Bár igazából pontosabban melyik osztályé, tehát ugye az ősosztály, vagy leszármazott osztálynak a kiír függvénye kell le éppen. Ha a gyerek objektumot teszünk bele, akkor a gyerekosztályban lévő kiír lesz meghívva, ha őst, akkor meg az ősben. Na és akkor ez a virtuál kulcsszó, ez hogy is működik, vagy hogy kell ezt használni, hol kell ezt kitenni. Ezt mindig az ősosztályba kell kitenni a metódusnak a deklarációjakor, és elegendő csak ott kitenni. Tehát ha itt virtuálisra tettem ezt az óraterhelés függvényt, onnantól kezdve ez az összes leszármazott osztályában virtuális lesz, tehát ez már onnantól kezdve késői kötéssel működik, ami ugye azért nem annyira jó, mert performanciában egy picit lassabb, viszont ugye szerencsére nem az egész osztály virtuális, hanem csak egy-egy függvény, ahol éppen erre szükség van. Ezért ugye a performanciából azért mégse vesztünk el mindent. Értelemszerűen nyilván ezt
Minden függvényre nem kell megcsinálni, hogy virtuális legyen, csak ahol tényleg szükség van rá. És innentől kezdve, ugye itt a kiíros meghívogatások is meggyógyulnak, és innentől kezdve ugye látszik, hogy a PHD hallgató esetén ugye hiába a kiír függvény az egy hallgató referenciát kapott például, ugyanúgy, mivel PHD hallgató volt, ezért a PHD hallgatóban felülírt függvény hívódik meg. Még egyszer, és akkor ennek nem sok köze van a krumplikhoz, mindösszesen annyi, hogy ugye jeleztük a krumpliban, hogy valamelyik metódus virtuális, és onnantól kezdve ugye a gyerek típusokban lévő függvény is virtuális, és adott típus esetén ugye amilyen típussal meghívom például a kiír függvényt ténylegesen futás közben, olyan típusú kiír függvény kerül be, vagy kiír függvény kerül meghívásra. Ha én egy gyereket adok át, akkor a gyereknek a kiír függvénye hívódik meg, ugye itt látszik, ha meg őst adok át, sima tényleges hallgatót, akkor meg az ősnek a kiír függvénye kerül meghívásra. Jó. Na de mi van akkor, ha én itt csináltam egy virtuális függvényt, és véletlenül itt elírom, nem óra terhelés, hanem nem tudom, véletlen itt írogatom a kis kódomat, és akkor ugye most úgyis mindenki otthonról van jelen, vagy hát nem a tanteremben van, és rásétál a macska a billentyűzetre, írom az óra terhelés függvényt véletlenül, és egy picit elsül a billentyűzet, és nem az kerül oda, de nem veszem észre. Ugye, ha nem veszem észre, akkor nincsen baj, hiszen attól függetlenül, hogy valami virtuális függvény, attól függetlenül ugye itt van implementáció, tehát ugye, ha én nem írok saját implementációt, akkor ez kerül majd használatra. De ugye az ilyen jellegű hibákat, ugye ezt ki is lehet küszöbölni, az ilyen jellegű hibákat, még hozzá mindösszesen egyszerű, viszonylag egyszerű a dolog. Ugye ha felülírok egy függvényt, ugye Java-ban is ugye akár az Eclipse, akár az IntelliJ IDEA berakta a kukac override annotációt az override-okhoz, a felülírt függvényekhez. Ugye amikor egy örökölt függvényt újra implementáltam, akkor oda került egy ilyen kukac override, ami a fordítónak szóló kis utasítás, azzal nem is kellett külön foglalkoznunk. Itt is létezik az override, de itt nem annotáció formájában, hanem itt kvázi itt a qualifierek végén lehet felsorolni. Egész egyszerűen csak annyi, ez C++11 óta van így, egész egyszerűen csak annyi, hogy ide beleírjuk a kód végére, ugye itt a metódus végére, a metódus blokknyitó kapcsos elé, hogy override. Jó, és ilyen esetben, hogyha én ideírom, hogy override, akkor ő meg fogja nekem nézni fordításkor, hogy ténylegesen override-olok-e egy ilyen nevű függvényt az ősosztályba. Vagy ugye valamelyik ősosztályba. És hogyha nem, akkor fogok egy fordítási hibát kapni, már most itt az ékezetek miatt is kaptam. De most ezt így kiveszem belőle, akkor is ugye fog szólni, hogy hát override-nak jelöltük, de ez nem override. Ugye hiszen az ősben nincs ilyen nevű függvényem. És ez egy hibaforrás tud megszüntetni, ez az override kiírás. Más egyébet nem hoz tudtommal, tehát tudtommal performanciát nem javít, vagy bármi hasonló. Ez csak egy fordítás idejű ellenőrzést garantál nekünk. Ugyanis megnézi, hogy tényleg van-e ilyen szignatúrájú függvény az ősben. Jó, ha én ide levenném például a constot, akkor az már nem lenne override, ugye a qualifiereknek is egyezniük kell az override-oláshoz. Jó, és hát körülbelül ez így ennyi, innentől fogva, hogyha én kiírom mindig az override-hoz az override-ot, akkor az ilyen elírásos balesetek is megelőzhetőek lesznek, jó? És akkor most már, hogy minden jól működik, remélhetőleg, most már ezt az óra terhelés függvényt a gyerekosztályba implementáljuk már le jól, jó? Ugye az oktatott órák száma plusz a felvett órák száma, de ugye a felvett óraszám az most pont protected, de van hozzá getter is például, meghívhatjuk getterrel is a get felvett óraszámot, és hogyha esetleg szeretnénk, mert például én itt csináltam egy ugyanilyen nevű get felvett óraszámot, hogy például ugye a PHD hallgató esetében a felvett óraszám az oktatott órát, mert annyi órát oktat, annyi, vagy bármi hasonló lenne, akkor megtettem azt is, hogy szólok, hogy az ősből kérem ezt a függvényt. Az ősből ugye szintén nem a szuperrel, hanem az ős megnevezésével, és utána a scope operátorral, ez a 2.2 pont, ezzel lehet szólni, hogy az ősben lévő get felvett óraszám függvényt szeretném hívni. Tehát ugye itt például ezt a kiír függvénynél is
el lehetne játszani, hogy én meghívom az ősben lévő kiír függvényt, az kiírja a nevet, a Neptunt meg az óraterhelést, én meg csak utána kiírom még azt, hogy PHD hallgató a melyik PHD iskolában. Így. Jó? És akkor például így ugye nem kell kétszer megírnom ugyanazt a kiíratást, hogyha esetleg ugye ilyenek lennének, hanem ugye szólok, hogy az ősből akarom a kiírt. Ugye itt muszáj szólnom, hogy az ősből szeretném a kiírt, mert ha én csak annyit mondanék ugye itt, hogy csak szeretném meghívni a kiír függvényt, az ugye itt egy végtelen ciklusba kerülne. Oda viszem az egeret, akkor ugye itt írni is fogja, itt végtelen rekurzió van. De azért kipróbáljuk ha. Jó, hát tényleg végtelen. Jó, leállítom. Ezért például ilyen esetekben, hogyha én felülírok egy működést a gyerekben, de szükségem van az ősben definiált viselkedésre is, akkor az ős nevével és a scope operátorral szólhatok neki, hogy az ősben lévő kiír függvényt szeretném meghívni. Ugye most látni fogjátok, ugye most azért lefutatom még egyszer, ugye hogy ténylegesen működik és nem, tehát itt nincs átverés, tehát így ugye ténylegesen jól működik a dolog. Oké. Yep. Igen. Na, és hát körülbelül a mai óra az eddig tart. Itt a gyakanyagban még egyelőre nincsenek itt a gyakorló feladatok, de fel fognak hamarosan kerülni. Jó? Illetve akkor a Bíró 2-be is ma-holnap, valamelyik nap kerül fel majd 2 darab új feladat. Oké, nem tudom, hogy van-e még kérdés, vagy bármi ilyesmi. Hogyha nincs, akkor köszi szépen a figyelmet, és akkor jövő héten találkozunk.